Az emberek életében a legnagyobb elakadást általában a kapcsolataik jelentik. Ez lehet párkapcsolat, munkahelyi kapcsolat, szexuális kapcsolat, szülőkkel való kapcsolat, gyerekekkel való kapcsolat. Ha általánosan beszélünk a kapcsolatokról, akkor itt mindig fix nézőpontjaink vannak, és fix elvárásaink vannak a kapcsolatokkal. Mindig használunk egy kapcsolódási pontot. Ezt utáljuk együtt, ezt szeretjük együtt, és ezt használjuk fel arra, hogy kapcsolatot hozzunk létre. Azt hisszük, ha valakivel távolabb vagyok, érzelmileg, távolabb vagyok gondolatilag, azzal távolabb vagyok. De mi van, ha a kapcsolataink nem távolságtól függenek? Hajlandó lennénk észrevenni, hogy ha akarjuk, ha nem, mi mindig mindenkivel egységközösségben vagyunk. Mindig kapcsolódunk. Nem kell ahhoz, hogy ugyanazt szeressük, nem kell ahhoz, hogy ugyanazt utáljuk, ahhoz, hogy kapcsolatot alakítsunk ki. Akkor mi az a kérdés, ami működhet abba, hogy kivel is kapcsolódok most? Ha felteszed azt a kérdést, hogy tudunk-e létrehozni együtt? Van-e kreativitási teremtőpontunk együtt, akkor lehet, hogy lehetséges lesz egy könnyebb kapcsolatot létrehozni. Tehát a kapcsolatainkat használjuk legtöbbször ítéletforrásnak, és a legnagyobb traumadrámákat a kapcsolatok elvesztésénél, vagy a nem megfelelő, szerintünk nem megfelelő működésénél használjuk. Mi van, ha a kapcsolataink nem kapcsolódási pontokhoz kötjük, hanem rájövünk arra, hogy egységközösségben vagyunk mindenkivel, és nem kell kapcsolódási pont ahhoz, tehát nem kell olyan pont, ahol ugyanazt szeretjük, vagy ugyanazt utáljuk, hanem egyszerűen csak feltesszük, hogy együtt létre tudunk-e hozni valamit, ami mindkettőnk számára tápláló. Hajlandó lennél elismerni magadnak, hogy tudsz tápláló kapcsolatokat befogadni, és feltenni a kérdést, ki lenne az a kapcsolat, ki lenne az a pajtás, akivel ma létrehozhatok valami újat. Saját magam és mások számára is. Ha van egy kapcsolat, amire te azt hiszed, hogy tápláló, de aztán felkelsz az egyik reggel, és jönnek különböző dolgok a fejedbe, akkor hajlandó lennél megkérdezni, hogy kihez mihez tartozik. Kihez mihez tartozik ez az ítélet. Nagyon sokszor utánozzuk a szüleinket. Nekik nem működött egy kapcsolat, nem értettük, hogy miért választ egy olyan kapcsolatot, ahol ő folyamatosan bántalmazást szenved el, a bántalmazást választja, meg akarjuk érteni. És azzal, hogy meg akarom érteni, belemegyek az ő valóságába, átveszem, beteszem magamhoz, és létrehozom magamnak azzal, hogy hát ha én létrehoztam, hát ha én megoldottam a saját életembe, akkor majd megértem őt, hogy ő miért hozta ez létre. Hajlandó lennél minden egy ilyen gondolatoknál feltenni a kérdést, hogy kihez mihez tartozik ez. Biztos, hogy az enyém ez a minta? Feltenni a kérdést, mi nekem a kapcsolat? És mi vagyok én a kapcsolatoknak? Ha soha nem láttam volna még egy embert se kapcsolódni, ha nem láttam volna a szüleimet, hogy ők hogyan kapcsolódnak, akkor én hogyan kapcsolódnak az emberekhez? Mi van, ha a szexualitás nem az, amit eddig gondoltál róla? Mi van, ha a szexualitás nem arra használod, hogy megítéld magadat, hogy úgyse vagyok elég jó neki, vagy megítéld a másikat, hogy ő nem elég nekem? Ebben a valóságban nagyon sokszor a szexualitást erre használjuk, hogy egy ítélet forrása lehessen. Valójában mi az az energia, ami a szexualitás lehetne, ami a befogadásról szól? Arról, hogy befogadom őt. Mi az, amit legjobban megítélsz a szexualitásban? Megítéled-e azt, hogyha nő nővel van együtt? Megítéled-e azt, hogyha férfi férfival? Nem azt mondom, hogy szeretni kell, de hajlandó lennél megengedő lenni mindenkinek a választásával. Ez az ő választása, ha neki ez működik, ez teljesen rendben van. Ha párkapcsolatot keresel, vagy mindenki körülötted azt várja el tőled, hogy családod legyen, gyereked legyen, akkor hajlandó lennél megkérdezni, mi működik nekem most? Működik-e az nekem, hogy most nekem van párkapcsolat, vagy én úgy csinálok, mintha keresném a párkapcsolatot, de azért nem jön össze, mert teljesen rendben vagyok egyedül. Most nekem nem kell párkapcsolat. Nekem nem működik a család úgy, ahogy mások választják. Nem ítélem meg őket, nem mondom azt, hogy nekik sem működik, de amit én látok, nekem ez így ebben a felállásban nem működik. És elindulsz azzal a kérdéssel, hogy működik neked.
Ki az, akivel kapcsolódhatok, milyen rendszerbe kapcsolódhatok, ha egyáltalán rendszerbe kell tenni. Szeretnék-e gyereket, szeretnék-e valami plusz hozzá, mi az, ami táplálná a kapcsolataimat. Mi lenne, ha a megfelelő tápláló párkapcsolatot nem kiérdemelni kellene, hanem egyszerűen választani. Tehát nagyon sokszor azt a kérdést tesszük fel, hogy miért ilyen párkapcsolatot választok. Miért történik ez velem, hogy engem mindenki megcsal? Miért történik ez velem, hogy mindig a nem tápláló kapcsolatokat választom? Ha neked ez működik, mehetsz a miért kérdéssel. De hajlandó lennél ne a miérteket keresni. Mi van, ha nincs miért? Nem ok-okozat a történet, nem kell jobbá tenni magad, hanem inkább azzal a kérdéssel menni, hogy hogyan választhatnám a tápláló kapcsolatot, mire használom azt, hogy engem folyamatosan bántalmaznak, és hát, ha ezek a kérdések segítenek abba, hogy valami más tudjál választani.